Na, Dodi kórházba vonult, rettenetes csindadrattával, a seggéről kellett valamit pattanást levenni, vagy zsírcsobocca, az egésznek semmi jelentősége, de ő már előtte 6 hétig a halálán volt, stb. Mert hogy beöntést kell adni. És egy szobában volt egy családtagommal. Egy nagy ember, nagy menő, ilyen bontóépítő vállalata van, Dunántúli nagymenő. Annyi látogatója volt, minthogyha sorba állnának a Lenin mauzóleumhoz. 130-an jöttek per nap, és csak mindenki így röviden azt mondja: Kalmankán fáj, fáj. Kalmankán fáj, fáj. Aztán elmesélte, azt mondja: a Dodi, hát én olyan gépsort állítok össze, lebontunk egy épületet, mindenki csak egyet üt a téglára, de mire a sor végére ér, az már olyan tiszta, mintha most jött volna ki a Békás-megyeri téglagyárba. Na most, család jól van elevesztve, azt mondja, hát 7 Kun 7-es van otthon. Először nem értettük. Az Audi Q7-re gondol, de a Kun 7-es. 7 darab Kun 7-es, 7 darab. Kérdezted, Odi, miért? Aztán nagy a család. 7 darab. És egy délután szúnyogárás közben a következő párbeszédet hallja. Bejött a 17 éves gyerek, aki egy 735-ös BMW-vel küzd. A következőt hallja. Édesapa, ha miért alázol engemet ezzel a szarral? Azt mondja az apja, ha azért, Lajoska, mert te még nem dolgozol.